Én azt mondom, a Gedda egy olyan énekesi színvonalat és egy olyan szellemi színvonalat képvisel, ami mai napig szinte utolérhetetlen. Tehát én azt gondolom, hogy lehet, hogy ennek a felvételnek a hangütése régies, illetve ami régiesnek tűnik, az a Viola d'Amore-nek a használata. Én ebben nagyon otthon vagyok, hiszen a Bang Bangban, a Ön meg engem Bang áriában is nagy szerepet kap. Én tudom, hogy ez a hangszer, amit ez előadódik, ez az áriának a kísérlete, ez még egy húrral többet tartalmaz, mint amivel a Bang Bangt szokták kísérni. Tehát tulajdonképpen emberfeletti, hogyha láttak már önök gambát, amit így a régi zenészek a lábuk közé szoktak szorítani, akkor azt most a nyakához szorítja a hölgy, de azért az nem lesz sokkal kisebb, és nem lesz könnyebben elérhető, úgyhogy tulajdonképpen azt gondolom, hogy az egész nagyoperának a legnehezebb teljesítménye ez mindenképpen a Viola d'Amore is. Most szeretném ezt hozzátenni, hogy az hallatszik a Gedda hangütésén, hogy teljesen speciális hangfaj. Tehát a Nikolaj Gedda egy olyan operai hős volt, egy hős alkatú, hősi hangütésű tenor, aki nem volt lírai tenor, nem volt hőstenor, ő egy magas ülésű hőstenor volt. És ebben az úgynevezett magas ülésű szerepekkel tele van az opera. Tehát a Valentin szerepe, ami tulajdonképpen egy kicsit, hogyha nagyon mindenáron ismert szerepet szeretnék mondani, akkor a Faust Margitot mondanám, de annál a szerepe egy jó nagy terccel följebb ül. Tehát úgy képzeljék el, hogy mindent tudnia kell egy olyan puhasággal megszólalni, csak éppen sokkal magasabban. Azért is nehéz ezekre a szerepekre manapság eladó művészt találni, mert nem létezik ez a szerepkör manapság. Tehát nincsenek az emberek retrenírozva. Gedda egy univerzális zseni volt, aki Puccinit, Mozartot és Verdit ugyanúgy énekelt, és sőt, még Modernet is, mint ezt az operát, de ilyen mondjuk azt hiszem az elmúlt jó pár évszázadban nagyon kevés volt. Tehát én a Nikolaj Geddát mindenféleképpen egy unikumnak tekintem, és nem egy átlagnak. Egyébként ugye ebben az elmúlt évszázadban tulajdonképpen két énekes volt képes arra, hogy a Ugánotáknak a tenor szerepét, azt mondjuk, hogy a hangos szerepet jól élőben elénekel, az egyik Nikolaj Gedda, a másik ugye korábban Franco Corelli volt. Egy egészen más hangkarakter és egészen más énekesi személyiség, és talán más intelligencia, vagy énekesi intelligencia. Igen, de maga a hangfülése hasonló volt, mert a Corellinak elképesztő magas szerep. És úgy, hogy egyébként kicsit baritonál, és ott mégis minden mellett. Egyébként, ha már kicsit szakmázunk, Klein nagyon sokfélét énekez dalt, énekez koloratúrt, tehát megint nagyon sokfélét. Mennyire determinálja az embert a hangjadottság? Mert pont nála azért csak olyan, mint hogyha mégis determinálna. Hát én egy nagyon atipikus valaki vagyok, aki nagyon sokáig csinálta a pályát váltakozó sikerekkel, és ebben voltak mélyebb és magasabb szerepek. De nekem is én egy olyan hősies vagy drámai hangütésű énekesnő vagyok, aki nem fedi le a drámai szoprán hangteremet, hanem egy kvárttal följebb van. És ehhez kellett ezt a stílust megtanulni, a mozgékonyságot, a koloratúrát. Ez nem volt egy alapadottság, ez egy kiművelés, mert azt rájöttünk, hogy a normál hang, tehát a legátlagos szerepekhez képest az én hangi súlypontom följebb van. Tehát ki kellett tulajdonképpen nekem ezeket ásnom azokat a szerepeket, amiben én a legelőnyösebben tudok megjelenni. Ez szerencsére például az Erkel szerepek azok ilyenek, tehát az abszolút emblematikus tud lenni, bizonyos Verdi szerepek leginkább a belkántó, és most számomra reveláció, hogy a francia opera ugyanezt a képességet igényli. Igen, aki nem ismer, nem tudná, mit hall, akkor azért szerintem ezért nagyon sokan olasz zenére tippeltek volna így akár Tehát éppen az előbb beszélgetünk Ferivel, hogy az olasz zenének a spontán dallamformálása hiányzik belőle, de sose érzed azt, hogy megbicsaklik vagy kényszer, és talán egy kicsit túl finomult, mint a francia gasztronómia úgy általában, tehát a francia ízlés az nem az olaszoknak a primér ízlése, de én azt gondolom, hogy mindenféleképpen nagyon dallamhozzá. Én nagyon rajongok a Sutherlandnek, és nagyon sokat energiát fektetek abba, hogy az művészetit elemezzem, de az igazság, hogy én tőlem teljesen más fognak hallani. A műfaj sajátosság, hogy mindenkinek saját díszítései vannak, és ő a ritornát szinte egy az egyben megismétli, én teljesen más csinálok, és a kadenciánk is teljesen más, tehát ez a fantasztikus, hogy itt tulajdonképpen mindenki a saját hangi adottságaira és a képességeire és az ízlésére hagyatkozva prezentálhatja ezt a műfajt. Ezeket a döntéseket mennyire kell egyeztetni a karmesterrel? Hát mivel nem volt itt.
nem egyeztettem vele, úgy próbál, tehát hogyha ez a fajta, ennek a műfajnak nagyon ellene van a vendégkarmest és az utazás. Mert én mindig a jó énekes módjára 3 hónappal a bemutató előtt elkezdek írogatni a színház vezetésének, vagy az adott karmesternek, hogy beszéljük meg a húzásokat, beszéljük meg, hogy hol díszítetek, hol nem, és ők nem válaszolnak. Nem válaszolnak, majd. Vagy általában azt kedvencem, amikor premier előtt egy héttel azt mondják, hogy jaj, nem lehetne mást? És akkor nem. Mert ez nem úgy megy, hogy leakasztom. Tehát ez egy olyan, ahol a sportoláshoz hasonlítanám, amikor egy talajgyakorlatot évekig gyakorol egy sportoló, ott minden izomcsoport álmában felébredve, reflexzerűen kell, hogy tudja. Az nem olyan, hogy én egy elemet kiveszek. Most múlt héten mégis belenyúltunk a férjemmel együtt, és nagyon komoly sakkozás volt, hogy én a kadenciának melyik elemét változtassam meg, mert olyan gyorsan mennek az információk az agyba, úgy kell elképzelni, mint amikor itt a komputernek futnak a csíkok vagy a tőzsdei jelentés a tévében. Nekünk olyan gyorsan fut ilyenkor az információ, hogy én nem tudok direkt belenyúlni. Tehát ez egy nagyon komoly tanulási folyamat, és általában úgy zajlik, hogy például nem énekeltem ugye ilyen típusú szerepet. Meghallgattam Sutherlandet, meghallgattam a nagy kedvencemet Beverly Sills-t, és még másokat is, franciákat. És akkor ezt ültem, hogy én, aki teljesen más habitus vagyok, és picit más hangjadottság, hogy legyen nekem a legjobb. És olyan érdekes volt, a férjem, aki ott ül hátul, együtt szoktunk dolgozni, és én kértem őt, hogy legyen már olyan kedves, és írja le nekem a Beverly Sills-nek az záró kadenciáját. És mondta, hogy nem lesz az jó neked, hidd el. De én mondtam, hogy most van 10 éve, hogy meghalt a Beverly Sills, és ez egy milyen jó omázs lenne, és leírta, és én elkezdtem tanulni, és tényleg nem állt jól. Úgyhogy szégyen szemre, hát ez egy hónappal ezelőtt, vagy 3 héttel ezelőtti történet volt, és akkor hát mondtam, hogy ne haragudj, hát írjunk egyet, ami jó lesz, és akkor utána írtunk egyet, ami egy fuvalás kadencia, ami nagyon jó volt, és utána 1 héttel ezelőtt a karmester azt mondta, hogy jaj, hát ez olyan macerás, az a fuvala legyen. És akkor ott álltunk, hogy akkor most már azok a harmadik variáció, és akkor ilyenkor az ember nyer egy nagyot, és akkor rittyent egy olyat, ami nagyon jó, az ő elképzeléseit is tükrözi, és kiszolgálja a karmesternek a kívánságát. Úgyhogy ez így zajlik. Bonyolult pálya, ugye nem is gondolnánk, hogy... Egyébként ebből ugye kiderülhetett az is, hogy a Valois Margit szerepe is olyan, amihez nagy énekes kell. Tehát olyan igazi kimeríthetetlen energiájú énekes, ugye Beverly Sills neve elhangzott, ugye látni fogjuk majd egy következő részletben is, ugye John Sutherlandet, ugye akinek korán sem véletlenül kapta a La Stupenda, ami mondjuk a magyarra, amik azt mondják, a lélegzetállító istennő melléknevet. Tehát, hogy ehhez olyan figurák kellenek, és a francia nagyopera igényli a nagy személyiséget, tehát azt a bizonyos, ha tetszik, életnagyságnál nagyobb alakoknak a színpadra lépését. Ez Dám Joanra ez igaz volt, mert állítólag akkora volt, mint két csatahajú együtt. Részben egyébként a Pavarotti korai pályafutásának is az egyik motorja az volt, hogy ugye ő elég magas volt, oda lehetett tenni a Joan Sutherland mellé. Tehát elég a Pavarottinak nem a hangja, hanem a testmagassága volt az, amit... Annyit hozzáfűznék, hogy tulajdonképpen ez a kombináció, a Sutherland és a Pavarotti, tulajdonképpen itt derült, hogy a Sutherlandnek humora is van, mert ő tőle mindig vagy ilyen királynőket, vagy különböző szenvedelmekben elhújó énekesnőket alakítottak, és ők az Ezredlányával volt a legnagyobb sikerű karriert Metropolitanban, és itt derült ki, hogy tulajdonképpen a Joan Sutherlandnek remek humora, öniróniája van, ő saját maga tudta, hogy ő milyen megjelenésű, és hogy mit gondolnak a pozitíve, negatív az emberek, úgyhogy ez egy csodálatos páros volt mindenféleképpen. Mi az stratégia arra, hogy végig lehessen énekelni 4 órát a színpadon? Ez mint a hosszú távú futó, hogy azt mondja, hogy az első 10 kilométerben én nagyon vigyázok magamra, de tudom, hogy ott majd lesz egy nehezebb szakasz, vagy úgy a stratégia? Én ugye nem vagyok kompetens, mert az én szerepem nagyon nehéz, de nagyon rövid. Így Boncsér Gergőt kéne megkérdezni, hogy a Raúl szerepe, azt gondolom, hogy a tenor irodalomban mindenféleképpen egy maratonhoz hasonlít. Nem úgy van, ahogy mondod, hogy az elején spórolok és majd belővök. Ez a bizonyos ária, igen, ez a bizonyos ária, amit ez a belépő, ez rögtön oda a elején van, elképesztő nehéz. Tehát nem is tudok most hirtelen olyan szoprán szerepet mondani, amikor bemelegedés nélkül ennyire liraian és kifinomultan kell énekelni. Ezt mindenkinek tudnia kell, hogy sokkal szerencsésebb úgy bejönni egy operaszínpadra,
kivont karddal, magas hangon, full powerrel énekelni, mint kifinomultan, mert egyszerűen a stressz azt veszi le az emberből a finom mozgás. Tehát, hogyha tulajdonképpen a stressz, ezért a Don Giovanni bejövetele egy szerencsés, ahol az ember rögtön előreszt egy pár magas hangot, és akkor konstatálja, hogy megvan, és megnyugszik, és minden megy tovább. De az ilyen kezdések, és ebből magam is többet átéltem, ami rendkívül idegfeszely okoz, hogy nagyon kifinomultan kell, az összes trükköt már tudva, lassan, hogyha túlmelegíted magad, hiszen tudom még, hogy a 2 órát skálázol, akkor mit fogsz csinálni a következő 5 órában. Tehát erről mindenkinek megvan a maga sztoria, minden kollégának, bizony volt olyan, hogy egy kollega túlmelegítette magát, és akkor az utolsó felvonásra valakit be kellett írasztani. Ez az egyik. A második, hogy hogy állunk neki egy szerepnek. Én azt gondolom, hogy jó is és rossz is, hogy minden elérhető a YouTube-on. Mert nagyon frusztráló, a bármely szakaszában tudsz találni, aki sokkal jobb nálad. Aki népszerűbb, aki előtt mindenki hódol, most szó szerint, aki etalon, és ha te őt követel, akkor csak rossz lesz, csak veszíthetsz. Tehát tulajdonképpen úgy van, hogy mindenki meghallgatja a Pavarotit, vagy én Zsoant és Beverlyt, a 2 kedvencemet, és akkor van egy kis összeomlás, és akkor, de azért kell korán fölépíteni ezt a tanárt, és akkor az ember nekiáll egyedül, vagy egy korrepetitorral fölépíteni a sajátját. Mert csak az a járható út, hogyha te habitusod, hangi adottságaid, hogyha állandóan hasonlítani akarsz valakire, akkor csak rossz lehet, hiszen mindenkinek mások a paraméterei. Egyszerűen magunkhoz kell alakítani a szerepet, és például nekem ez egy nagyon pozitív meglepetés volt, hogy ez mennyire jól fekszik és jól áll, de olyan szerepeket is el kell sajátani, ahol egyfajta távolság van az adottságok között. Szerencsére most arra törekszem, hogy minél kisebb legyen a távolság, és csak stiláris legyen, de az egy hónapokig tartó munka, amíg az ember a szerepével összeszokik, és tulajdonképpen magára szabja. Viszont, hogyha ez már a színpadi próbák előtt megtörténik, akkor utána teljesen szabad vagy, akkor automatikus lesz az éneklés, és az alakításhoz teljes szabad kezet kapsz. Hogyha azt kérdezi, hogy énekelj fejen állva, háttal, elomolva, fekve, akkor ezt meg tudod csinálni, hiszen már készen van a szerep. Azt gondolom, hogy reményeim szerint ez egy étvágygerjesztő előítel lehet egy későbbi grandiózus megvalósításhoz. Azt vegyük figyelembe, hogy a Magyar Állami Operaház bezárt, és a próbáink azok nagyon korlátozottak voltak, tehát tulajdonképpen a félszcenikusságnál többet tudunk, de nem tudunk olyat, mint amilyet esetleg annak idején Párizsban láttak és elvártak az emberek. Viszont a látványkedvelői csodálatos jelmezeket láthatnak. Tehát Kovács Iveta Lida olyan jelmezeket csinált, amit viszont Meyerberék leborulva imádtak volna. Tehát a képi világa, a jelmez világa káprázatos, és jó magam nem szerepeltem ilyen színvonalú jelmezekben soha a Magyar Állami Operaház színpadán. Azt gondolom, hogy a díszleteknek az egy korlátozott lehetőség volt az Erkel Színház, aminek nincs rendes hátsó színpada, és a zsinór is korlátozott. Ez egy kompromisszumos megoldás született, ami nagyon világos és nagyon egyszerű helyszíneket generál, de nyilván nem a legideálisabb, ami majd egy francia nagyoperához illik. Én azt gondolom, hogy ebben a stílusban most teszünk egy nagy lépést, és remélem, hogy ez egy távlatot nyit majd előttünk. Én egyébként annyit tudok az előadásról, hogy közben az előadás után kritikát fogok róla írni. Szóval a kockázatos is itt ülne. Ja, a francia nagyopera, mert még beszélünk erről, ugye nagyon sokakra hatással volt. És nem mindenkire volt pozitív hatással, pontosabban volt ember, akire pozitív hatással is volt, meg negatív, Richard Wagnernek hívják ezt a személyt, és tulajdonképpen majd mindenki, aki Párizsal kacérkodott a 30-as, 40-es, 50-es években, az tulajdonképpen a francia nagyoperával valamilyen módon ki kellett egyeznie. Ugye Klára ugye Valois Margitot fogja énekelni ebben az operában, és ő ebben az 5. felvonásban éppen házasságot köt a későbbi 4. Henrik királya, és a 4. Henriknek ugye van az a híres mondás, hogy Párizs megír egy misét. Ő volt az, aki protestánsból katolikussá vált, csak hogy király lehessen. És kicsit így voltak
a 19. századnak az opera szerző is, hogy Párizs megír egy nagy operát. Tehát, hogyha ide az kell, akkor az kell. Ugye Verdi ugye megírta a maga Szicíliai vecsernyéjét, megírta a Lombardoknak a Jeruzsálem című francia változatát, de ugyanígy megírta egyébként maga Wagner is. Ugye Wagner az élete, a pályafutása első, tulajdonképpen bő 10 évben egy nagyon sikeres francia nagyoperát szeretett volna írni. És tulajdonképpen az idén nyáron, amikor a Műpában elővették a Rienzi, akkor ott hallhatóvá vált, hogy tulajdonképpen elég sikeres eredményeket ért el abban, hogy ő is csináljon egy nagy, hatalmas tablókban, hatalmas kórus tablókkal dolgozó, látványos, bár ugye ez koncertszerű előadás volt, ez kevéssé vált érzékletessé, de mégis egy olyan operát, ami jó lehet Párizs számára. Ráadásul egyébként tudjuk jól, hogy ezt úgy alkotta meg, hogy közben folyamatos kapcsolatban volt, folyamatosan egy részben pénzért, részben támogatásért kuncsorgott Meyerbeernél, ami alkalmas volt egyébként arra, hogy Wagner egy életre meggyűlölje Meyerbeert. Részben azért, mert kevesebb támogatást kapott tőle, mint remélt, részben azért, mert egyáltalán lekötelezetté vált, és ezt ugye Wagner nagyon kevéssé tudta nemesen szublimálni, ezt a vonatkozást. De mégis, hogyha Wagner operákat hallgatunk, és ilyen szempontból a Lohengrin is olyan, ami mutat ilyen jellegű hatást, a Tannhäuser is, ugye azt különösen ráadásul csinált egy párizsi változatot. A francia nagyoperának nagyon komoly hatása volt erre a korra, és tulajdonképpen minden fogyatkozásával, vagy ha tetszik, időhöz kötöttségével együtt nagyon sok mindent átvettek belőle későbbiek. Hát említettem, hogy tulajdonképpen a Gesamtkunstwerk is egyfajta francia gyökére vezethető vissza, és hát hogyha arról beszéltünk, hogy a francia operának úgy általában a dallamosság, tehát az nem úgy melodikus, mint egy olasz opera. Nyilván ebből kivesszük a Carment, mert a Carment az nagyon... De ez tényleg a francia operának egy általános jellemzője, hogy a dolgokat egy kicsit distanciálva, tehát egy kis távolságtartással kezeli. Sosem primér, hanem a dolognak van ha tetszik, egy kultúrán keresztüli átszűrt érzékelése, és ilyen szempontból a francia nagyopera minden hatásvadász vonásával együtt nagyon francia találmány. Abszolút, és még visszautalnék viszont a bizonyos vonulat ennek a Meyerbeer operának, a Hugenottáknak. Vannak olyan szereplők, bizonyos nem a nemesség köréből, vagy nem a magas nemesség köréből, azok a szereplők bizony deklamatív német stílusban énekelnek. Nincs egy ária, vagy egy-két ária van, de az általánosan az éneklésünknek a minősége rendkívül előremutat a német deklamáció felé. Tehát azt gondolom, hogy ez egy oda-vissza hatás volt, és még azt szeretném említeni, hogy nem minden szerep ilyen, mint az enyém, vagy a Raoulé, hanem úgy csináltam ebben, és ezért nem egységes stílusúnak tűnik az opera, hogy a csúcsnemesség, az udvari arisztokrácia, az tulajdonképpen abszolút belkántó és virtuóz, az egyen alatta levők, azok az előremutató opera lirik, tehát nem véletlenül mondtam a vonó párhuzamot, viszont akik egy kicsit baltával faragottabb személyiségek, azok mind csak deklamálva énekelnek. Tehát vannak itt olyan szereplők, akik végig színen vannak, és egyetlen egy dallamot nem énekelnek, azt mondja az egyik kollega, hogy ő a recitatív maraton éneklést beállította a csúcsát a nőver szerepében, mert lényegében egyetlen egy kantilinája van, és csak deklamál. Tehát ő így struktúrálta, így struktúrálta a társadalmi felépítést, hogy magával a stiláris eszközökkel, tehát ezért is nagyon széttartó ennek az operának a stílusa.